Pannon Egyetemen a fenntarthatósághoz kapcsolódóan a biodiverzitással foglalkozunk. Munkáink során számos kísérletet és vizsgálatot végzünk, például városi madarak fészkelési, utódgondozási és túlélési sikerét vizsgáljuk. A biodiverzitás, a földi élet, az élővilág sokszínűségét jelenti. Magyarország kiemelkedő természeti értékekkel rendelkezik, ökológiai adottságaink kedveznek az élővilág sokszínűségének, melynek fenntartása nem csak öncélú érdek, hanem az emberi élet feltétele, illetve jólétünk alapjait fogja biztosítani. Például hozzájárul az egészséges élelmiszer, a tiszta levegő és a tiszta édesvíz ökológiai alapjaihoz. Ezek az úgynevezett ökoszisztéma szolgáltatások az emberi élet számára elengedhetetlenek. Azonban sok esetben ez a sokféleség rohamosan csökken, nagyon sokszor az emberi felelőtlenség hatására, hiszen emberi tevékenység, például az élőhelyek megváltoztatása nagyon sok faj kihalását eredményezi.